Köszönöm szépen, jó estét kívánok, üdvözlök mindenkit. Én Berecki Ákos vagyok, végzettségemet tekintve építőmérnök, de most már lassan 10 éve közlekedéssel, mobilitással foglalkozom. Sok évig dolgoztam a Budapesti Közlekedési Központnál, ahol a budapesti kerékpározással, gyaloglással foglalkoztam, illetve ahol most dolgozom, ott is ezzel foglalkozom, és több mint 7 éve lakom Gödön, ezt tudom, hogy ez még mindig a belépő szint, ugye ilyen gyűjtmentség kérdésében, de azért nem a nulla már, van 3 gyermekem, úgyhogy így keveredtem ide, és nagyon sok diát hoztam, úgyhogy a nagy részét át fogom pörgetni ezt, amit kihagyok. Azért nehéz ez a téma, mert ma délután az országos urbanisztikai konferencián vettem részt Budapesten, és ott egy egész szekció foglalkozott ezzel, hogy akkor az agglomeráció, meg a szuburbanizáció, meg a kapcsolódó dolgok, tehát erről nagyon nehéz 20 percben, meg még kevesebbet beszélni. Úgyhogy majd integessenek, amikor már kicsúsztam az időből. Mert azt a feladatot kaptam, hogy a Gödnek a mobilitási jövőképéről beszéljek, és arra gondoltam, hogy ha már egy ilyen esti órán ilyen sokan eljöttek, vagy eljöttetek, akkor nem egy jövőképről fogok beszélni, hanem 2-ről. Ez egy ilyen 2 az egyben ajánlat. Tehát 2 jövőképről beszélek. Ezt rögtön át is ugrom, hogy milyen problémákkal küzd Göd, ezt nem akarok elmélyedni, elviszi az időt. Az a lényeg, hogy 2 jövőképet fogok fölvázolni. Az egyiket, meg a másikat. Azért ezt még nem árulom el rögtön az elején, hogy melyik, de az nagyon fontos, és ez jó, hogy elhangzott, hogy ez nem egy kinyilatkoztatás lesz a részemről, hogy van az egyik, az a rossz, a másik meg a jó, hanem megpróbálom leírni a 2 megközelítést és a 2 jövőképet, ami ebből származik. Amúgy nem titok, hogy én melyiket támogatom és képviselem, azt szintén el fogom mondani, de ez nem azt jelenti, hogy akkor innentől nekem van igazam, tehát mint egy ilyen modern Besenyő Pista bácsi, hogy akkor igazam van, de ennek ellenére szeretném bemutatni ezt. Tehát az egyik jövőkép az a klasszikus, a mi szemszögünkből nézve a klasszikus iskola, a 20. századi vagy a modern várostervezésnek a megközelítése, ami azt mondja, hogy bármilyen probléma, semmi gond, megoldjuk autóval. Autóval fogunk oda menni. Mindenki, minden útjára, minden céljára, minden elképzelésére, mindig mindenhova, mindenhova el fog tudni jutni autóval. Ez volt a gondolat, nagyjából kicsivel kevesebb, mint 100 évvel ezelőtt, amikor még nagyon kevés autó volt, ugye úgy gondoltuk, hogy ez menni fog. És akkor elkezdték így szervezni az élet. Itt nagyon fontos megjegyezni, igen, ezzel kellett volna kezdenem. Tehát, hogy ez egy nagyon gyakori hiba, amit elkövetünk, hogy azt mondjuk, hogy a városnak a közterületein, amit csinálunk, az a közlekedés. Tehát, hogy csak az a fontos, és annak van a legnagyobb fontossága, pedig ha belegondolunk, azért nagyon sok mindent csinálunk a városban, ami nem közlekedés. A közterületeken, az utcákon, a tereken sétálunk, randit beszélünk meg, eszünk, isszunk, megállunk, leülünk, mindenféle csinálunk, és egy közülük a közlekedés. A 20. század azt mondta, hogy a közlekedés az annyira fontos, illetve hogy elkezdték fejleszteni, és elkezdtek motorizált járművekkel járni, ezeknek egyrészt önmagukban a méretük miatt, meg a sebességük miatt olyan nagy a helyigényük, hogy már nagyon kevés jelenlétével, tehát nagyon gyorsan nő a helyigény. És amikor erre rájöttek, akkor ezt megpróbálták kiszolgálni. És ez a folyamat, ez már oda jutott, hogy ugye a Pest megye az Magyarországon az egyik autóval legellátottabb terület, de még itt sincs, 1000 embernek nincsen 500 autója. Tehát odáig jutottunk el, hogy az emberek felét tudjuk nagyjából kiszolgálni ezzel, hogy mindenhol el tudjon menni autóval, de azon az áron, hogy gyakorlatilag az összes területet odaadtuk. Ugye, hogyha nem tudom, hogy a gyermekeik vagy az unokáikat, vagy gyermekeinket, unokáinkat például elmerjük engedni, mondjuk, hogy vegyenek 1 kiló kenyeret a boltba úgy, hogy le kell keresztezniük hozzá valamelyik gödi főutat. Elmerjük engedni, vagy nem? Este is elmerjük engedni? Amikor már sötét van, mondjuk egy 3., 4. gyereket. Mi magunk, amikor mi voltunk 3., 4. azért lehet, hogy elmentünk a boltba. De mára ez egy kicsit nehezebbé vált, mert nagyon megnőtt az autóforgalom. És
jövőképe ennek a megközelítésnek az, hogy hát vannak problémák, meg nagy a forgalom, meg nagy a dugó, meg kevés a parkolóhely, akkor csináljunk még többet. Már teljesen elfogyott az út, nem baj, akkor még egy sáv legyen, akkor még egy kis parkoló. Kicsit még jobban tegyünk el, mint mindenki, lehet gyalogolni, meg kerékpározni otthon a 4 fal között, de mi itt még egy kicsit betesszük az autózást. És a fő probléma ezzel az, hogy a teljes magyar ilyen műszaki szabályozás, meg a jogszabályi háttér alapvetően erre van így nagyon jól be van rá állítva, nem rossz indulatból, hanem ilyen organikus fejlődés mentén az elmúlt évtizedekben arra állt rá, hogy gyakorlatilag ez rendszer szinten ezt köpi ki magából, ezért írtam azt, hogy ha ezt a jövőképet próbáljuk követni, akkor nagyon jó, tiszta szerencsém, akkor nem kell csinálni semmit. Magától működik jelen pillanatban is. Mutatok rá néhány példát. Nem fogom mindegyiket elmondani, de az a lényeg, azt képzeljük el a képekről, hogyha nem csinálunk semmit, és csak minden megy a maga útján, akkor ezekből a bemutatott példákból több lesz. Nem kevesebb, több lesz. Többször lesz az, hogy nem tudunk elmenni a járdán. Többször lesz az, hogy az autók szétnyomják a járdát, és lesüllyed, és megáll rajta a víz. És az állami érdekből ugye az állami utat felújítják, a járdát nem újítják föl. Többször lesz az, hogy a vasút az képes úgy megépíteni egy kijáratot a saját aluljárójából, ami egy szegélyhez vezet, meg egy bokron keresztül, meg egy kisfán keresztül kell átkelni. Nem akadálymentes, sötét van, babakocsival, idősnek, teljesen alkalmatlan. Többször lesz az, hogy senkinek nem jut eszébe, hogy megváltoztassa a helyi építési szabályzatot, és ezért az OTÉK-ot, egy országos szabályzatot kell az új óvodára alkalmazni, aminek az eredménye az, hogy, most fogok mutatni, hogy az első, a kertnek az elején az ekkora rész, ilyen nagyjából 5-6 autó parkolóhely, ekkora helyigény, és akkor a gyerekek itt játszhatnak ezen a részen. Sokkal több olyan lesz, hogy ugye mindenhol oda parkolunk, és azt mondjuk a gyerekeknek, hogy itt akkor amúgy át lehet kelni az iskola felé, ugye, hogy jönnek a Lenkei utca felől, azt nem jól mondom. Tehát ugye a 110 centi magas 3.-4. kislány, az emögül idáig ér, itt kell kilépjen, és arra van az iskola, és onnan fog jönni egy autó, és a jogszabály őt fogja védeni, tehát hogyha itt kilépeli a gyerek, és elcsapja, akkor nem védi semmi. Az iskoláról még később fogok beszélni, de ez is várható, ez meg fog maradni, hogy ebben az utcában szabvány alatti a járda, ezt eltűrjük, nincsen korlát a bejárat előtt, ami kötelező, ezt eltűrjük, 50 a megengedett sebesség ebben az utcában, ahol szintén bármikor keresztül mehet egy gyerek, amit semmilyen jogszabály nem véd, és nehézségek vannak. Az is folytatódni fog, ez is az iskola felé, itt a Németh László iskola felé vezető lakóutca, ugye most ide van beterelve az építkezés miatt a Vász felől jövő átmenő forgalom, és ki van téve, hogy gyerekek veszélyt jelző tábla, tehát a gyerekek jelentenek veszélyt az autóforgalomra. Nem tudom, érezzük ennek a komikumát, én érzem. Simán előfordulhat az, hogy amikor az autópályán valami baleset történik, és ott nem lehet haladni, akkor állami érdekből betereljük ide a nyerges vontatókat. Ezt egy ilyen iskola, tehát egy 8 óra körül fotóztam, így látható egy polgártársunk kerékpárral. Ezek a helyzetek simán előállhatnak. Bármikor simán előállhat az, hogy nem tudjuk hova rakni a kerékpárt, és ez úgy igazán, tudom, hogy van ott a közelben egy másik kerékpártároló, de azért látszik, hogy itt is óriási igény van rá. Ezeket átugrálom, nem mindent mondok el, de az is előfordul, az is szerintem teljesen általános jelenség, nem Gödön, hanem az egész agglomerációban, hogy a zöld felületeket ott is leburkoljuk, ahol nem kéne, meg ahol nem is szabad egyébként. Erre vannak kimutatások egyébként, hogy ahogy fogy el a zöld terület Budapesten, nem is meg az agglomerációban, nem is az építkezések a legnagyobb gondok, hanem ezekből a négyzetméterekből áll össze egy óriási arány. Ezt már nem is kommentálom, hogy ez a szegény kisfa, amit eltaroltunk, és ez az egésznek a csimboraszója, a Dunaúti felújítás, ami jelenleg úgy sikerül produkálni, hogy szabvány alatti méretű a járda, tehát minden a korábbi, meg a legfrissebb szabvány alatti, tehát gyalogolni nem lehet, ott se lehet, kerékpározás nincsen megoldva, egy 25 000-es város kellős közepén, és akkor, ha ide parkoltunk, most ez túl azon, hogy fogunk kiszállni, ugye mindenki azon aggódik, hogy fogok kiszállni az autóból, hogy fogom elcsapni azt a gyereket az ajtóval, aki ott sétál a járdán, akit nem is fogok látni, mert sokkal lejjebb van, mint én,
és erre ugye 1 milliárd fölötti összeg megy jelenleg 2023-ban. Én ezen eléggé le vagyok akadva, hogy ez hogy az ördögbe jött össze. Ezekből lesz, ez a jövőkép az, amire számíthatunk. Itt ezt nem fogom részleteibe elmondani, de az a lényeg, hogy el van billentve, arra van Vác. Arra számíthatunk, hogy a Fót felé, az M3-as felé még a Selkúttól épülni fog a gyorsforgalmi út. Ugye a hidat akarnak építeni a Szentendrei szigetre, autóáradat tekintetében. Ugye neveleket vagy rákötjük a 2-es útra, vagy nem. Vannak előnyei is, hátrányai is, tehát nem azt akarom mondani, hogy minden estű rossz, illetve itt ugye, ami elhangzott, hogy iskolát építünk-e az Erzsébet-liget közepére, vagy sem, és ott átkötjük-e az autózást, vagy sem. Az a lényeg, hogy ezek az útépítések, ugye ebbe beletartozik az is, ami már megépült, azt kékkel jelöltem, ezek mind, ugye, ahogy növelem a kínálatot, tehát hogy egyre több felé, egyre könnyebben tudok autózni, az mindig azzal jár, hogy egyre nőni fog a forgalom. Ebbe semmilyen mondjuk, a minősítés nincs most, ez egy tény. Tehát ez nagyjából 100 éve zajlik. Mivel jár? Meg fognak halni emberek az utakon. Súlyosan meg fognak sérülni. Az elmúlt 20 év baleseti adatait kigyűjtöttem, nagyságrendileg, nem emlékszem a pontos számra, de azt hittem, hogy nagyságrendileg évente egy fő meghal. Ugye, hogyha azt mondanánk, hogyha most a inkák történetéről tartanánk előadást, és azt mondanám, hogy az inkák évente egy embert föláldoztak, hogy jobb legyen a búzatermés, akkor azt mondanánk, hogy fú, hát ez micsoda barbárság. Ugye. Szerencsé, hogy már nem élünk az őskorba vagy az ókorba. Hát mi egy embert föláldozunk annak az oltárán, hogy kényelmes legyen autózni. Egész röviden. És nagyon demagóg módon, de mégis így mondom. Ezeket már nem tudom, merjem mutatni vagy sem. Inkább nem mutatom. Tehát összefoglalom, a klasszikus jövőkép azt mondja, hogy még egy sáv majd meg fogja oldani a problémákat. Ez itt Houstonban egy autópálya. Nem mondom azt, hogy ez lesz Gödön, de ennek a gondolkodásnak hogyha ezt végigviszem, végig gondolom, akkor nagyjából ez van a végén. Az a probléma vele, és ez nagyon fontos hangsúlyozni, tehát ez nem egy ideológiai, meg pártpolitikai kérdés, az a probléma vele, hogy keveseknek csinálok vele jót. Tehát akinek van pénze, meg hozzáférése, meg például életkor egy autóhoz, tehát 17 éves kor alatt nem tudok autózni, meg az időseknek egy nagy része szerintem már nem tud, vagy nem is szeretne autózni. Tehát akinek van hozzáférése, annak kényelmessé csinálom, vonzóvá csinálom, biztonságosá csinálom, akinek nincs hozzáférése, az így járt. Meg az annyit is ér nagyjából ez a magyar hozzáállás. A másik jövőképet is szeretném bemutatni röviden, ez, amit én ajánlani próbálok, de mondom, hangsúlyozom még egyszer, hogy ez nem kinyilatkoztatás, ez inkább ilyen egyéni vélemény, vagy állásfoglalás, ami egy autózás keresletét mérséklő stratégiát jelent, amikor azt mondjuk, hogy a többieknek is legyen egy kis lehetősége, aki valaki úgy dönt. Ugye ez nagyon fontos, szeretnék ellenmondani, hogy nincsenek autósok, meg nincsenek biciklisek, meg nincsenek gyalogosok, nagyon kevesen vannak. Tehát ismerünk olyan embereket, akik mondjuk buszosok. Tehát azt mondják, hogy ők akármi történik, mindenhova busszal mennek, ez egy hülyesség. Nincsenek trollisok, ez a legjobb, vagy a metrósok, ugye? Nem, az emberek össze-vissza mindenféle módon közlekednek, ami épp nekik a legjobb. Teljesen természetes, hogyha mindenhol autópályát építek, meg még egy sávot, meg még egy parkolót, akkor nagyon jó lesz autózni. Hát nem bolondok az emberek, azért indulnak el újra, és meg lesznek persze egy csomóan, aki a mosógépet szállítja, meg a szerszámlát, az hadd menjen autó. Ez az égvilágon semmi probléma nincs. Tehát amit én most mondok, az nem arról szól, hogy ne autózzunk meg, aki autóval ment, az szégyelje magát, meg mit tudom én. Ez egy félreértése a helyzetnek. Nem is fogom ezt hosszasan szövegesen bemutatni, inkább egy képpel. Tehát ennek a megközelítésnek az a lényege, hogy azt mondja, hogy egy kicsit vigyünk bele egy kicsi egyensúlyt. Tehát ez amiről eddig beszéltem, hogy nagyjából így tervezünk várost 80 éve, és az a elgondolás, hogy mi lenne, hogyha ez egy icipicit a potmétert egy kicsit így húzkodnánk. Illetve a másik fontos eleme annak, hogy mi lenne, hogyha nem ilyen ágazati szemben állnánk hozzá, hogy jönnek a útépítők, és akkor megépítik az útat, de nem érdekli őket, hogy mi van a szélén. Ugye ezt láttuk a Duna úti képen tulajdonképpen.
hanem, tehát hogy ne az legyen, hogy akkor jön a közműcég, akkor őt is csak a saját csöve érdekli, meg a saját vezetéke, hanem mi lenne, hogyha egy egységben kezelnénk ezt. És még egy fontos aspektusa van ez a közlekedésbiztonság, ami nagyon összefügg ugye a közlekedési kultúrával. Magyarország ebben is ilyen határeset, egyébként, mint sok mindenben. Két jellemző közlekedési kultúra van, amit nagyon-nagyon előítéletesen csak egy nem is idevaló ábrával érzékeltetek, de az a lényeg, hogy van, ahol úgy gondolkodnak, hogy aki erősebb, nagyobb, gyorsabb, nagyobb a mozgási energiája, annak kell vigyáznia a gyengébbre, mert neki van a nagyobb felelőssége ez ügyben, és az előzékenységre, bizalomra építik a közlekedési kultúrát, meg egyébként az egész társadalmi morál erre épül. A másik pedig ennek a fordítottja, amikor azt mondom, hogy aki gyengébb, az vigyázzon magára, különben úgy járt. Ugye a puha testűt, azt elgázolták az zebrán, akkor ő így járt. Ezzel az a baj, hogy ez a félelemre, bizalmatlanságra építünk. Ugye ezt tanítjuk meg, amikor azt mondjuk a gyerekeknek, hogy inkább 20-szor nézd meg, hogy miért átkelsz a zebrán, ahol elsőbbséged van, ezzel generációkra előre beléjük neveljük ezt a gondolkodást. Ez is a jó példája ennek. Tehát Magyarországon annak van divatja, hogy a gyerekeknek azt mondjuk, meg a gyalogosnak, hogy ahol elsőbbséged van, ott sem mobilozhatsz. Finnországban az autóvezetőnek mondják, hogy nem mobilozzál, amikor odaértél a zebrához. Ez egy nagyon fontos különbség a gondolkodásban. Ez egy nagyon tudományos ábra, nem fogjuk végigvenni. Az a lényege, hogy kiszámoltam a mozgási energiáját különböző járműveknek, különböző sebességgel. És a színkódok jelentik a 10-szeres szorzót, tehát a sötétkék, a gyalogosan sétáló, meg nagyon lassan guruló, meg rollerező embereknek a mozgási energiájánál 10-szerese ez, 100-szorosa ez a zöld, 1000-szerese, 10.000, 101 milliószorosa. Azt látjuk, hogy egy olyan lakóutcából 50-nel lehet menni, az ott menő robogó motor, meg az ott menő gépjárművek, nagyjából egy ott sétáló gyereknek a 10.000-szerese a mozgási energiájuk, bődületes különbség. Ezért van az egyébként, hogy amikor elkezdik különböző városi megoldásokba csökkent, amikor azt halljuk, hogy bejelentik, hogy akkor mostantól 30 lesz valahol a maximum, az nem azért van, mert a külföldi ügynökök ezt kitalálták és ránk nyomták, pedig ez nekünk rossz, hanem azért van, mert ha lecsökkentem, akkor nem 10.000-szerese lesz, csak 1000-szerese, vagy csak 100-szorosa lesz az a mozgási energia, és nagyobb az esélye annak, hogy életben marad az áldozat. És akkor a harmadik részben, nem tudom, hogy mennyi időm maradt, nagyon minimálisan rátérnek arra, hogy akkor hogyan csináljuk Gödön. Tehát mennyi időnk maradt? 3 perc? Na, akkor gyorsan. Tehát először el kell dönteni, hogy az autózás kínálatát növelem, vagy a keresletet próbálom mérsékelni. El kell dönteni. Nyilván nem most fogjuk eldönteni, meg nem kell eldönteni, csak mondom, döntsük el, tegyük föl, hogy az a megközelítés nyer, hogy próbáljunk kereslet. Ugye ezt elmondtam, ha kínálatot próbálunk növelni, akkor nem kell csinálni semmit, mindent így hagyunk, ahogy most van. Hogyha elkezdem a keresletet próbálom növelni, akkor ez mivel járna? Hát ennek nagyon komoly ilyen urbanisztikai vetületei is vannak, amiket most át fogok ugrálni, de az a lényege, hogy Gödnek a további szétterülését, az nagyon nem kéne, az már nagyon káros ez ügyben. Hiányoznak a városközponti helyek. Nincsenek, ugye ennek az oka, hogy nem egy 1000 éves településről beszélünk, hanem egy 100 évesről. Nincsenek teresedések, nincsenek közparkok. Hogyha valahol van egy kis tér, akkor ugye jelenleg ott tartunk, hogy jó, akkor álljunk oda autókkal. Hát ez jelenleg még itt tartunk. Nincsenek főutcáink, főútjaink vannak, tehát az út, ami átmegy a város központi részén, az útként van megépítve, úgy néz ki, van a közepén egy terelővonal, ami húz minket, mint egy cső, és túl gyorsan mennek az autók. Főutca kell a főút helyett. Leugrok a mobilitási szintre, és gyorsan végigszaladok a különböző használatokon. Nagyon sok zebra hiányzik a főutakról, nagyon sok járda nem akadálymentes, és nagyon sok járda nem folytonos. Egy csomó helyen indokolt lenne az, hogy színben legyen kiemelten átvezető, tehát ne gyaloghelyen így menni keresztül valahol, hanem autóval kelljen bukkanni rajta.
nagyon-nagyon nagy ellentmondás az, hogy teljesen ugyanúgy kinéző lakófunkciói területeken, ezt az oázisba fotóztam ma, 20-szal lehet menni, tök jó. Ez meg az utca nevét most nem tudom, ez 50-es, teljesen ugyanúgy lakóházak vannak, meg családi házak, tök ugyanolyan széle, ugyanakkor a forgalom, minden ugyanaz, ugyanúgy néz ki, az egyikben 20-szal lehet menni, a másikkal 50. Miért baj ez? Mert nem egyértelmű, tehát ha autóval megyek, és a legjobb szándékkal megyek, tök ugyanúgy néz ki, ami ugyanúgy néz ki, ott ugyanazt a viselkedést kéne tanúsítanom. Az iskolai mobilitásról tényleg egyetlen egy mondat, direkt nem a Gödit hoztam el, de azt is fölmértük, Fóti 3 iskolába 1000 diákot megkérdeztünk, 2 kérdés, hogy hogyan járnak iskolába, és hogyha ők választhatnának, akkor hogyan járnának, és azt látjuk, hogy 63%-ukat autóval viszik iskolába, de csak 29% szeretné, hogyha autóval vinnék. És azt látjuk, hogy 25% gyalog jár, 6% biciklivel, és 24 plusz 32% mondta azt, hogy ő gyalog meg biciklivel szeretne járni. Tehát azokat a gyerekeket autóval hurcibáljuk iskolába, akik nem akarnak autóval iskolába menni. És nem figyelünk rájuk, az igényeikre egyáltalán. Helyi buszjárat sikerre vitel, iskolabusz, kerékpározás szempontjából teljesen a főhálózat az nagyon rossz, tehát kerékpározhatatlan gyakorlatilag. A 2-es út is kerékpározható bátraknak. Én tudok rajta kerékpározni, de nem ajánlom senkinek. Nem azért, mert én olyan bátor vagyok, de értjük a különbséget. Szerintem a gyerekünket nem tudjuk elindítani rajta iskolába. Hiányzik az egyirányú utcák megnyitása. Tehát ahogy egyirányú utcákból lehessen 2 irányba kerékpározni. Az autózással kapcsolatban pedig az a javaslatom, hogy egy csomó tévhittel le kéne számolni, reális helyzetértékelés, nem kiszúrni szeretnék ezzel, de úgy gondolom, hogy a Göd kellően kicsi ahhoz méreteiben, hogy egy csomó utazás az kiváltható, vagy átgondolható, vagy csomó utat csak azért teszünk meg, mert máshogy nem kényelmes, nem jó. Lennének sokan, azt hiszem, akik szívesen váltanának egy-két utat, elhagynák az autót bizonyos esetekben. Hiányzik az együttközlekedés kultúrája. A Samsungról direkt nem beszéltem, de a teherforgalmára biztos, hogy nincsen szükség, és most, hogy az autópályán csomópontot megépítették, szerintem el is lehet kerülni. Tehát el lehetne legalább ezt a nagyon durva forgalmat kicsit szeparálni a várostól. Ebben nem akarok belemenni, mert ez plusz 20 perc, és az átmenő forgalom az egy probléma egyébként. Tehát az, hogy Gödnek van, mindig azt mondják, hogy majd, ha megépül az elkerülő út, akkor lehet csillapítani a forgalmat. Gödnek van elkerülő útja, ott van az M2, mégis a 2-es úton ugyanúgy áramlik keresztül egy olyan átmenő forgalom, ami nekünk nem hoz semmilyen hasznot, csak terheket jelent. És ez is egy tabu Magyarországon, nem lehet kinyitni ezt a kérdést, hogy mi van velük. Illetve közlekedésbiztonsági szempontból szerintem az nem fontos cél, hogy azt mondjuk, hogy ne halljon meg senki Göd útjain, és ne sérüljön meg súlyosan. Úgy gondolom, hogy ez a minimum, hogy ezt el kéne határozni. Az ehhez vezető úton szintén hosszan lehet beszélni, de most ezt nem teszem meg, mert minden bizonnyal lejárt az időm, és a holland példát sem mondom el. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és hogyha van kérdés, akkor...